Tisztelettel és szeretettel köszöntöm minden kedves megjelentet a mai testületi ülésünkön. Kérem, a kiközölt napirendi pontokkal kapcsolatosan van-e valakinek hozzáfűzni valója, észrevétele? Amennyiben nincs, akkor kérem, kézfelemeléssel szavazzunk a kiküldött napirendi pontokra vonatkozóan. Aki egyetért velük, kérem, kézfelemeléssel jelezze. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy egybehangzóan kiküldött napirendi pontokkal minden képviselőtársam egyetért. Egy ügyrendi javaslattal, egy ügyrendi változás javaslattal szeretnék élni, és az 5. napirendi pontot az első napirendi pontban szeretném tárgyalni. Aki ezzel egyetért, kérem, kézfelemeléssel jelezze. Köszönöm szépen. Tehát az önkormányzat által támogatott egyesületek, szervezetek 2014. évi pénzügyi beszámolójával kezdjük, és azt követően megyünk sorba a napirendeken. Köszönöm. Elsőként felkérem Molnár Lászlót, a helyi polgárőr egyesület képviseletében tartsa meg beszámolóját. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Az évi beszámolókat mindenki mondom megkapta, és látjuk, hogy nem akarom részletezni, hogy irányt költöttünk. Azt mindenki látja a papír előtte. Egy-két adatot szeretnék most elmondani, ami nagyjából fontos lenne. Összes óraszámot, amit kitöltöttünk járószolgálat, az 1121 óra volt. Közterületi megelőzési járőrszolgálat 865 óra, figyelőszolgálat 634 óra, rendőrséggel közös szolgálat 22 óra. Ebből terültük össze 1521 óra, és eredményeink, amik voltak, hát jelzést adtunk a rendőrség fele 8 alkalommal, elfogásunk volt 2 alkalommal, nagyjából a bányakisőből részt vettünk a rendezvények biztosításán, ami olyan kiemelkedő nagyobb rendezvények voltak, az biztos, hogy elkezdtük a érdekeit képviselni és fenntartani a biztonságot. Magyarul ennyit, hogyha valaki arról pontosan szívesen válaszol. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e valakinek kérdése az elhangzottakkal kapcsolatosan? Annyit kérdezek, hogy látom, a néha az megkerült ide a igen. Most használatban? Használat, igen. Akkor most működő üzemképes. Egy kérdésem van, Laci, felétek, hogy a rendőrséggel való kapcsolatotok napi szinten hogy valósul meg, illetve hogyan zajlik magának a riasztásnak a menete, egy kicsit a lakosságot tájékoztassuk erre vonatkozóan, kérlek. Hát a rendőrséggel kapcsolat az végülis a bejelentkezés az a megyei kapitányságon van, ott az ügyeletet kell bejelentkeznünk. Mi bejelentkezünk ide a Karosi Ősre, mert végülis elővelük tartjuk a kapcsolatot. Ha valami esemény van, Karosi Ősnek szólunk, ugyanúgy akkor fel kell szólni megyére is, tehát reagálás szempontjában az ős, ami gyorsabb és hatékonyabb, vagy a helyi KMB-st tudják kérni a szolgálatban, akkor ő is segít. Milyen a kapcsolatotok a helyi KMB-ssel? Hogyan tudjátok egymás munkáját segíteni, kiegészíteni? A KMB-ssel általában jó kapcsolatunk van. Információt adunk neki, hogyha bármi olyat látunk, közvetlenül neki adjuk jobban az információkat, ő tud utána menni, ő ismeri a környezetét, környéket, embereket, ebből segítenék a munkáját.
Köszönöm. Én annyit kérnék a Polgárőr Egyesülettől, hogy az elérhetőségüket a lakosság felé egy kicsit szélesebb körbe próbálják propagálni. Az apróbb helyi történésekre így a reagálás véleményem szerint sokkal gyorsabb, és olyan esetekben, amikor nem indokolt esetleg egy rendőri intézkedés, de egy polgárőr jelenlét megoldást tud jelenteni, abban az esetben tudja mérlegelni maga a lakosság is, hogy melyik számot hívja. Tehát nem kell ágyúval verébre lőni, de az intézkedés az érje el a célját. Csinálunk egy szórólapot, körbeküljük. Tökéletes. Falu tévén szintén Régebben föld volt, most felfrissítjük ezt a dolgot egy kicsit, jó? Köszönöm szépen, valakinek hozzászólása még ehhez? Köszönöm szépen, aki a Polgárőr Egyesület beszámolóját elfogadja, kérem jelezze kézfelemeléssel. Köszönöm szépen, megállapítom, hogy egyhangúan elfogadtuk a Polgárőr Egyesületnek a beszámolóját. A következő egyesület pedig melyik is lesz? Az Őszikék Nyugdíjas Klub beszámolója következik. Megkérlek, kedves Nusi. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Hát én a beszámolót annyival szeretném kiegészíteni a pénzügyi dolgainkkal, nem mentem bele. Itt most el szeretném mondani, hogy 2013 évi pénzmaradványunk volt 26.500 forint, 2014 évi bevételünk volt 206.000 forint, támogatásunk volt 117.200 forint, amivel bent van az önkormányzat támogatása is, amit kaptunk. Ez összesen 349.700 forint. A 2014 évi kiadásunk volt 334.197 forint, és maradt 15.503 forint. Köszönöm szépen, ez egy nagyon precíz, feszes gazdálkodást mutatott be ez a beszámoló. Kérem, van-e valakinek hozzáfűzni valója kérdése esetleg? Köszönöm. Aki elfogadja az Őszikék Nyugdíjas Klub beszámolóját, kérem kézfelemeléssel jelezze. Köszönöm, megállapítom, hogy egyhangú elfogadásra került a beszámoló. A Hagyományőrző Közhasznú Alapítvány beszámolóját szeretnénk kérni, és megkérünk, kedves Marika, tedd meg ezt nekünk. Először is nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Szeretném elmondani, hogy a gazdasági beszámolónkat, tehát azt már leadtuk, tehát írásban. Én szeretném kiegészíteni, mégpedig egy ilyen szakmai beszámolóval, mert úgy gondolom, hogy a Hagyományőrző Alapítványunk olyan volumenű dolgokat tesz, amit azt hiszem, hogy érdemes pár percben meghallgatni, vagy megérdemlik, úgy is mondhatnám, nem vagy, hanem mellette, megérdemlik azok az emberek a faluban, akik ebben részt vesznek, nem csak a kuratórium tagjai, a Hagyományőrző Énekkar, a Nyugdíjas Klub, vagy a polgárőrség, akivel szintén velük nagyon szoros kapcsolatunk van, hanem a faluban élők is, akik bekapcsolódnak egy-egy rendezvényünkhöz. Alapítványunk immár több éves, 9 éves színvonalas működést tudhat magáénak. Ez alatt az idő alatt községünk életében nagyon sok olyan program épült be, amely ma már hagyomány. A programok szervezésénél mindig szem előtt tartottuk az alapítvány fő célkitűzéseit, amelyeket az alapító okiratban fogalmaztunk meg.
hagyományőrzést, oktatást, községünk kulturális, tárgyi örökségének megmentését, megóvását, megőrzését, hagyományőrző programok létrehozását, stb. Csak párat említve. A hagyományőrzés mellett célunk a hagyományok felelevenítése, átadása a következő nemzedéknek. Tevékenységünk 2014-ben. Farsankor az előző gondolatok jegyében szerveztük meg a maszkázást, melynek továbbra is nagy sikere volt, főleg a fiatalok körében. 14 fő öltözött be, és 5 családnál vártak bennünket nagy szeretettel és finom farsangi fánkokkal. Továbbra is úgy gondoljuk, hogy fontos az, hogy átélhessék, és ne csak hallomásból ismerjék gyermekeink ezt a hagyományt. Mentsük meg a Tájházak című programunkhoz kapcsolódtak az iskolások is. Megyei fotó és rajzpályázatok vettek részt, bemutatva a tájház romos állapotát, hát idézőjelben nagy sikerrel. Odafigyelő, értékmentő tevékenységüket azzal igyekeztünk megerősíteni, hogy munkájukat az alapítvány is elismerte a Gesztenyés napon. Az alapítvány névviseletbe öltözött tagjai több alkalommal tartottak kiránduló csoportoknak ismertetést, bemutatót a tájházról, a galamboki névviseletről. A Nagyi receptjei címmel hagyományőrző pályázatot írtunk ki iskolásoknak, az igényes szép munkákat értékeltük, a díjátadásra április 27-én a 6. Galamboki Szent György Vesző napján került sor. Borverseny. Március 22-én szerveztük közösen a polgárőrséggel, ebben az évben is, amely nagyon jól sikerült, 64 borral neveztek, melyből 2 nagy arany, 10 arany, 16 ezüst, 19 bronz érem született. Előző évben 77-en neveztek. Az eredmények is azt igazolják, hogy érdemes a borversenyt megszervezni, elgondolkodtunk azonban, hogy mit tehetnénk annak érdekében, hogy ne csak nevezzenek, de vegyenek is részt minél többen a borversenyen, és keressük a megoldást erre a problémára, mert elég kevesen vesznek részt. Boraikat elküldik, de nem jönnek el, hogy érdemi dolgot, tehát hogy meghallgassák és tanuljanak belőle. Kézműves foglalkozások. Foglalkozásokat szerveztünk több alkalommal az iskolásoknak, melyeket felnőttek is részt vettek, például húsvét előtt tojásfestés a csángó asszonyokkal történt, maradandó élményt nyújtott mindenkinek. Bőrözés, ahol karkötők készültek, kukoricacsuhéból angyalkák, mézes kalács készítése, stb. A 6. Galamboki Szent György Vesző napját április 22-én a hagyományoknak megfelelően vasárnap rendeztük meg. Büszkén mondhatjuk el, hogy évről évre egyre vonzó ez a hangulatos, látványos és szimbolikus rendezvény. A templomi vesszőszentelés, a hinton érkező veszők, a kulturális műsorok, a névviseletbe öltözött óvodások, iskolások, asszonyok műsora, a díjátadó, a borkóstolók mind-mind igazán színvonalasra sikeredett. Csak köszönetet tudok mondani a szervezőknek, szereplőknek, és nem utolsó sorban a szőlősgazdáknak, kiknek felajánlásaik révén megkóstolhattuk az aranyérmes borokat. Igazán szép látvány és ünnepi hangulat jellemezte a programot. Továbbra is nagybecsben tartjuk a Galamboki Szent György Veszőkönyvét, amelybe a vesszőket ebben az évben is Hegek István festette. Galamboki Hagyományőrző Énekkar. Megalakulása óta lelkesen és színvonalasan szerepel az énekkar a különböző rendezvényeken. Mára már kiérdemelte, hogy szívesen hívják meg a környező és távolabbú települések is rendezvényekre. Igazán sok munka van mögött, melyet az alapítvány a kezdetek óta támogat, anyagilag és erkölcsileg egyaránt. Ebben az évben szakembert kértünk fel, Vizeliné Paksi Valériát, hogy tanítson be a csoportnak egy olyan néptáncot, ami méltó hozzájuk. Ennek az eredményét már láthattuk is a 7. Galamboki Gesztenyés napon. Továbbá nagy öröm számunkra, hogy sikerült baráti kapcsolatokat kialakítani a környező és távolabbi települések csoportjaival, hogy örömmel jönnek és hívnak meg bennünket is az ő rendezvényeikre. Sőt, ezt tovább bővítjük, mint ebben az évben is, Nagyatár és Nagykanizsai Fúvét Kaszinó énekkara. 2013-ban az énekkar megkapta a Galambok községét kitüntető címet, amelyet ezúton is köszönünk, hogy munkájukat elismeri az önkormányzat is.
7. Galamboki Gesztenyés nap. Ebben az évben is a legnagyobb, legtöbb embert megmozgató, a legtöbb vendéget fogadó rendezvényünk volt. Mára már a környék rangos eseményeként tartják számon. A program szervezésében, lebonyolításában oroszlánrészt választak az alapítvány kuratóriumának, felügyelőbizottságának tagjai. Továbbá nagy részt vállalt a helyi önkormányzat, a polgárőrség és a község lakói. Több hetes szervező munka előzte meg. A fellépők száma meghaladta a 120-at, életkoruk az óvodáskortól a 85 évesig terjedt. Gesztenyés sütemények verseny, fantasztikus hangulatú főzőverseny, egésznapos gesztenyesütés, helyi termékek vására, kézműves vásár, gesztenyés lovagavatása, ünnepi mise keretében, gyerekeknek kézműves foglalkozás egész nap, állatsimogató, egész délután betöltő kulturális műsor, melyre a helyi fellépők mellett a szomszéd és távolabbi településekről is érkeztek kulturális csoportok, tehát Zalakomár, Zalakaros, 3 csoporttal is részt vett Zalakaros, Nagykanizsa, Nagyatár. Ekkora nagyságrendű, színvonalas rendezvényt csak az előbb említett példás összefogással, lelkes támogatóinkkal lehetett megoldani, hogy ez a nap egy csoda legyen mindannyiunk örömére. Adventi készülődés. Az adventi óriás koszorú mára már jelképé vált, a szeretet, a készülődés, az összefogás, a falu, mint egy nagy család jelképévé. Ezt fogalmaztuk már meg 2014-ben is. Az az érték benne, hogy nem üresedett ki, ebben az évben is meg tudtuk tölteni tartalommal, a köré szervezett programokkal, a köré összegyűlt, egymással beszélgető emberekkel a mai rohanó világban. Kuratórium Felügyelőbizottság. Az alapítvány színvonalas, értékteremtő munkáját a kezdetek óta 7 fős kuratórium és 3 fős felügyelőbizottság végzi. Munkájukat ebben az évben is elkötelezetten, felelősségteljesen és anyagi juttatások nélkül végezték. Ennek a remek csapatnak köszönhető, hogy a sok-sok nehézség, megpróbáltás ellenére az alapítvány egyre erősebb, egyre ismertebb. Továbbá is bízunk, hogy ezt a hatalmas mennyiségű közhasznú, értékteremtő munkák, értékeink megbecsülése egyre több embernek lesz fontos. Bízunk benne, hogy az önkormányzat továbbra is az értékének megfelelően támogatja ezt a tevékenységet, mind anyagilag, mind erkölcsileg. Mi köszönjük szépen az önkormányzat eddigi támogatását és együttműködését. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm Varga Attiláné alapos és nagyon színvonalas munkáját és tevékenységét, és köszöntöm Horváth Lászlóné, és aki megtisztelte jelenlétével bennünket. Köszönjük az odaadó munkájukat, köszönjük a segítségüket, külön kiemelném azt, ahogyan az Innovatív Dél-Zala által szervezett programokban aktívan, nagyon nagy szeretettel és tisztelettel részt vettek és segítették az én munkámat. Minden kedves egyesületi tagnak nagyon köszönöm a felajánlott munkát, a finom étkeket, süteményeket, amiket rendkívüli nagy örömmel és büszkeséggel tálaltam a környező polgármesterek számára. Nélkülük ez az egész rendezvény sokkal színtelenebb lett volna. Köszönöm szépen! Aki elfogadja a hagyományőrző közhasznú egyesületnek a beszámolóját, kérem kézfelemeléssel jelezze. Köszönöm szépen. Megállapítom, hogy egybehangzóan elfogadásra került a beszámoló. Köszönöm szépen Varga Attiláné Marikának a beszámolót. Egy gondolatot, ha még Hogyne. A következőt szeretném kérni, hogy az alapító okiratunk tehát változtatásra kerül. És abban van egy olyan dolog, amit mi az alapításkor nem határoztunk meg, hogyha például bármi történik az alapítvánnyal, akkor a tárgyi anyagi dolgoké lesz. Ezért abba úgy került be, hogy egy hasonló szervezeté.
Ha lehetséges, vagy az önkormányzat elfogadná, mi szeretnénk ezt úgy megváltoztatni, hogy minden tárgyi emlék, minden dolog a helyi önkormányzaté legyen. Nem akarjuk megszüntetni, tehát nem azért csak, hogy változás, tehát akkor most egy papírral mindenféle dolgot. Köszönöm, akkor javaslom, hogy ebben most hozzunk döntést, és akkor ezt későbbiekben nem kell újra tárgyalnunk. Egyetértesz-e ezzel, Marika? Nekem, mi ezt felajánljuk. Jó, igen. Én nagyon szeretném, hogyha ezek itt. Mi is nagyon szeretnénk, megtisztelő, köszönjük szépen. Én szavazásra bocsátom ezt a felvetést is, és kérem a testületi tagokat, hogy aki egyetért azzal, hogy ebben a változtatott alapítványi okiratban ez így kerüljen bevezetésre, az jelezze készfelemeléssel. Köszönjük szépen, megtisztelő, és még egyszer nagyon köszönjük a bizalmat is. Parancsolj, Laci. Egy kérdésem lehetne felé. Hogyne. Végignéztem a beszámolót, egy sor, vagy egy kis felvilágosítást adnátok. Igen. Ez az Oszló-Vadháló. Igen. Ez hogy? A következő, Mert a többi az igen, mondom, azért, mert van az alapítványnak, amit felajánlottunk egy területe, az orvosi lakás mögött, az az alapítványi. Na most állandóan azon keresztül mászkálnak, járnak, amit szeretnénk mi megvédeni és megóvni, és bekeríteni. Tehát megvásároltuk hozzá a faanyagot, a hálót, mindenféle dolgot, és arra vártunk, hogy kimérésre kerüljön, és akkor azt a területet bekerítjük, hogy Így van, ez a tehát kimérés ne meg is sérüljön, történt. mert nem akarom mondani, tehát ha jól tudom, a doktor úr tehát távozni fog, vagy nem tudom, tehát hogy elmegy. Tehát ezt addig szeretnénk rendezni ezeket a dolgokat. Igen. Hogy ez tiszta legyen mindenkinek, igen. és ne sérüljön. Tehát mi úgy szeretnénk átadni, ahogy Annyit fűznék ehhez, hogy közben a kimérés meg is történt. Ez az önkormányzat érdekét is képviseli, mivel hogy van ott mellette egy út, aminek a felújításában gondolkodunk most az idei évben. Nem, hogy gondolkodunk, hanem célunk, hogy megvalósuljon. És ennek a pontos megléte, ennek az útnak a pontos határaira nekünk is szükségünk volt, úgyhogy egybekötöttük a kellemest a hasznossal, saját magunk részére is így egy füsttel kimértük ezt a területet, ezáltal pontosan tudjuk, hogy hol van az a határvonal, ahol ezt a szilárd útburkolatot reményeink szerint az idén meg tudjuk valósítani. Jó, köszönöm szépen. Akkor a Galamboki Sportegyesület beszámolóját szeretném, és megkérlek Simon Richardot, megkérem, hogy ezt a beszámolót tartsa meg. Üdvözlök mindenkit! Az igazság, hogy én fél szezonban vettem át az egész csapatot, az irányítást. Bővebben a Matyi bácsi tudna mit mondani, nem előle mondjuk meg az egészségügyet sem a megfelelő. Amikor én átvettem a csapatot, akkor megye 1-ben voltunk, mivel nem estünk ki, de a megye 1-es osztályt nem tudtuk vállalni, ezért megye 2-ben visszaléptünk. Hát megye 1-ben se volt jó a szereplésünk, megye 2-ben se igazán jól alakultak a dolgok. Hát ebből sok minden tehet, sok dolog összejött. Játékosok eligazoltak, és próbáltuk a megye 2-es csapatot úgy alakítani, hogy nagy része Galamboki maradjon. A maradék kisebb százalékot megpróbáltuk innen a környékbelül falvakból pótolni. Hát ez valamennyire sikerült is. Az állományok úgy gondoltuk, hogy hely tud állni, kicsit jobban, mint ahogy sikerült. De ez sajnos ez így lett, hogy a csapat most a 14. a 16-ból, most már 15-ből már egy csapat megszűnt, Sőtör esett, visszalépett félúton a bajnokságtól. Hát mi, ha már vállaltuk ezt a megye 2-t, szeretnénk ezt a fél szezont még végigjátszani, ha minden összejön.
csapat sikerei nem az igaziak, az biztos. Hol látod, Ricsi, ennek az okát? Te személy szerint, mint sportvezető. Ott látom az okát, hogy mondjuk van itt a Galambok meg környékén mondjuk 40 játékos körülbelül, abból 20 kint dolgozik már külföldön. Körülbelül 5 ember, az meg el is szeretne járni futballozni, meg nem is. Érdekli a dolog valamilyen szinten, de hogyha más rendője van, akkor inkább azt válasz. És így nagyon nehéz összehozni a dolgokat. Hát megye egyben ugye kellett 9 csapat a picikkel együtt, ugye ez kötelező volt az utánpótlás. Itt megye 2-vel, itt már csak 2 csapat kötelező, az utánpótlás azt a Bozsik programban lehetne gyakorolni, de elég nehéz dolgok azok is, mert ott is kevés a gyerek, az a helyzet. Mert a környéken ugye Zalakomár, Zalakaros, Zalakaros és a környékfalvakból elég sok gyerek jár Karosba, és ott könnyen tudják csinálni a Bozsikot, holott nem kötelező, de ugye ki tudják állítani csapatokat. Zalakomárban hát ott meg ugye azért 3300-on vannak körülbelül, ott meg azért elég könnyen meg tudják ezt csinálni. Hát itt nálunk elég nehéz dolgok ezek. Itt most már ugye csak 2 csapat kell, de ezt is elég nehéz kiállítani. Most ha csak 16 emberre számol is 32 ember. Ezeknek az utaztatása, hát abban, amikor az én időkben, amikor nekiálltunk futballozni, akkor úgy volt, hogy mondjuk csütörtökön találkoztunk edzésen, akkor meg volt beszélve, hogy vasárnap vagy szombaton, de akkor inkább még jellemző volt a vasárnaponként voltak a meccsek. És akkor meg volt beszélve, hogy 9 órakor itt találkozunk, és akkor a csapat 98%-a ott volt. Most ez nem úgy működik, hanem még akkor csütörtökön, akkor Facebookon rá kell írni, meg még van olyan még 4-5 ember, akit a ház előtt kell összeszedni, hogy eljön focizni, hogy ki tudjon állni a csapat. És az nem egyszerű dolog ezek. Ez nagyon nem. Ezt azért is kérdezem, és próbálok itt együtt gondolkodni ezzel az egész történettel, és gondolom képviselőtársaim hasonlóan vannak, mert ugye erre elkülönítettünk és elkülönítünk egy bizonyos pénzösszeget. Tehát minden egyes egyesületnek van egy beszámolója, ami arra szolgál, hogy az általunk biztosított pénzösszegnek valamilyen szintű igazolását lássuk. Látjuk mi is ezeket a problémákat, és tudjuk, hogy ezzel szinte mindenki küszködik. Ugyanakkor azt is látjuk, hogy egyre szűkösebbek a lehetőségek. Tehát, hogy mihez van oda csoportosítva egy bizonyos pénzösszeg, azt felelősséggel kell nekünk is viselni. Ennyit szeretnék csak hozzátenni, és kérdezem képviselőtársaimat, van-e kérdésük, hozzászólásuk az elhangzottakhoz? Parancsolj, Laci. Kérdezem, Ricsi, hogy látod a mostani emlék, vagy megyek át szintet, hány galamboki futballista, aki megüti? Aki futballozik? Hány galamboki futballista? Vagy van-e olyan galamboki futballista, aki vidéken játszik szerinted? Egy sincs. Tehát nincs egy se, aki megüti. A Megye 2-t azt megüti, aki vidéken játszik. Jó, és hány ilyen van, aki valaki is játszik? Hát a Becker Roland van, a Majtán Tibi, a többsége az a tartalékban játszik a galambokiakban. És akkor még egy rövid kérdés, ha egyel lejjebb játszanátok, akkor hány lenne szerinted? Akkor, Egyszerűbb lenne a csapatot összerakni? hát igen, mert akkor a tartalékból, meg akik maradnának a felnőtt csapatból, azokból 2-ből lenne egy csináló. De ott is kell tartalék csapat, nem? Ott nem kell, Nem kell? Elég. 3-ba egy csapat. A kérdés, az nagy kérdés. Tehát a Párd megy a 3-ba, galambokból majdnem össze lehet adatni egy csapat. Igen, megy a 3 Parancsolj, Sanyi. Ricsi, említetted, hogy Sőtör menet közben szállt. Egy nagy múltú futballcsapat volt Sőtörön, én tudom. Tudsz valami okát annak, hogy miért szálltak ki? Hát az igazság, hogy sereghaltok lettek itt a Megye 2-vel, mindenkitől kaptak ilyen 7-8 gólokat, de hát én úgy tudom, hogy a legfőbb
az anyagi problémáig. A végén egy-két meccsen úgy tudtak kiállni, hogy a tartalékcsapatot kiáltották mondjuk 8-9 emberre, a felnőtt csapat meg pont annyian voltak, egy cserék se volt. Elfogyott a pénz, elfogyott az ember. Sajnos most már csak a pénzről szól a futball itt már ezen a szinten is, sajnos. Fekete pénzeket azt nagyon megkövetelik, tehát az ilyen kis csapat, mint Galambok, azt nem tudja állni. Zalakomár azt tudja, ott van egy főszponzor. Most is igazoltak játékost, aki 150 000 forintot kér egy félszezonra, meg még plusz ilyen 20-30 000 forint havi szinten. De ők ezt meg tudják fizetni. Átmenetileg, persze. Aztán. Ez csak egy játékos, de van játékből egy-kettő még. Igen. Hát ők azért tudnak ilyen jó szerepelni. És ti tudtatok-e igazolni annyit legalább, hogy a tavaszt Igen, igazoltunk 5 embert. Tehát Ifikből, meg felnőtt csapatokból is. Persze, de elveszes. És vélemény szerint tudtok előre menni, vagy? Hát megpróbáljuk, hát most a maradék csapatok körülbelül 6-7 ember marad, mert most ebből a régi felnőtt csapatból ketten abba hagyják, az idősebbek, 2 kimegy dolgozni külföldre, abból az egyik az úgy tud lenni, hogy minden második hétvégén, az egyik az meg teljesen feladta az egészet, mert ugye kiment. Egy ember igazolt el eddig, ő megy egyes csapathoz, mint Szepetnek, ez a Baranyai Zolika, ő félszezon volt nálunk, ő sokat segített, de most igazoltunk Kapost is, meg lett egy új edző a csapatnál, Kapus Attila személyben, aki régen volt itt futballistaként is. Reméljük, hogy egy új szellem valami változást hoz, mert ugye a Szolák Lászlóval nekiálltunk a Mazsival a Megye 2-nek, ő is nagy lelkesedéssel nekivágott, és a 7. forduló után pedig ő úgy mondotta, hogy kiszáll belőle, mert nem bírt az emberekkel egy-kettővel. És inkább ő feladta a dolgokat. És így a félszezonban edző nélkül volt a csapat. És az erőléti edző is megmaradt aztán? Igen. Parancsolj, Tomi. Megy folyamatosan a vita arról, hogy valamoknak kell, nem kell, megyei 2, valamilyen csapat. Nem tudom, hogy arról mi a véleményed, hogy én úgy gondolom, hogy valamoknak kellene egy futballcsapat, hogy nem igazán az osztályt kéne megcélozni, hogy milyen osztályba játszunk, hanem egy vasárnap délután mit nyújt a falunak, a közösségnek az a vasárnap délutáni játék, vagy esetleg egy adott támogatás mellett esetleg tudna-e a futballklub vagy sportklub valamilyen egyéb más rendezvényt is szervezni a falu lakosságának. Hogy mondjuk akit kevésbé érdekel a futball, mégis esetleg lemenjen, mert egy kellemes vasárnap délutánot el tud tölteni. Úgy, mint például most ugye a hagyományozott is hallottuk, hogy mennyi minden olyan rendezvényük van, hogy becsalogatnak oda embereket. Na most én voltam lenne az utolsó néhány meccsen, hát ott a nézőszám az nagyon gyér volt. És ott igazándiból, ugye itt már azt is hallottuk többször, hogy másról nem szól, mint a trágár bekiabálások, meg minden. Most ezt tudjuk, hogy ilyen egy meccs, ezt túl mások kell venni, sajnos az erről szól. De hogyha mellette, ha lenne egy olyan vezetőség, aki azt mondja, hogy fölvállaljuk, hogy egy meccs előtt közben valamilyen ügyességi verseny gyerekeknek, vagy valamit, hogy ilyen próbálkozás, vagy egy ilyen célban látnátok esetleg jövőt, hogy oda lecsalogatni a falunkat és egy ilyen közösséget összekovácsoló valami hát ez szervezés kérdése végül is, meg a megfelelő embertel meg kell találnunk. A Kustán Pista az most ugye visszajött a csapathoz, mert annak idején megsértődött, de most ugye visszajött. Ő próbálkozott ilyen kisebb mazsolett műsorral, de hát aztán ugye jött a hidegább időszak, aztán ez elmaradt, egy 2 hazai meccsen volt. Több nagyobb sikerrel.
tennek eleget. Erről lehet szó, csak annak egy külön egy embert meg kell találni. Ugye erről már veled beszélgettem, hogy játszótér vagy valami ilyesmi. Hát igaz is lehet, mi galambokon ugye nem igen van, hogy esetleg azt ki lehetne használni azt a teret ott a fák között, vagy ott pedig a kapu mögött. Azt a területet kár lenne elpusztítani, ez egy zárt terület az a futballpálya, és az ott akármilyen rendezvényre, bármire alkalmas. Tehát most mindig a templomkertet se lehet elkérni rendezvényre. Tehát ott is, vagy egy kicsit, hogy színesebbé tenni a dolgokat, tehát egy a faluba... Hát még a terveinkben van, hát aztán majd még ezt az EMNS-szel még konkrétabban le kell tárgyalni. Egy pályázatot szeretnénk, hogy oda a kapu mögé, oda egy műfüves pályát szeretnénk. Több csapat elnyerte, mi is beadtuk a pályázatot, aztán majd elbíráljuk. És szükség van egy ilyen műfüves pályára? Hát azt az egész jól tudná használni. Mert mivel Zalakaroson van, máshol ugye nincs, hát ott elég drága bérleti díj. Tehát akkor az anyagi bevételt is jelentene sem. Hát nem véletlen, 5000 forintot kérnek óránként, hogyha világítás, akkor 7000 forint óránként. Az igen. És ott is azt kell csinálni, mint itt, hogy szerződés. Még nem tudtam menni, hogy valaki lett volna. Hát azt elpárt természetesen ezt a galambokért könnyű használni, hogyha külsősök jönnének, akkor lenne rá igény, akkor valamelyik Ez százszállítós távítottsávú pályában. Azt hajtsátok azt. Az a galambok nem vesztek. Semmi házán tavaly megdolálkodnak rá, ott elkészül. És ugyanígy a futballpálya mögé lett. És annak fenntartási költsége? Annak fenntartási költsége effektíve nulla. Egy világítás, de hát azt meg a közvilágítás van. Maximum őrzési költség, vagy vadállatok történet egy. Hát az teljesen zártra csinálva, hát ez most duplán zárt lenne, mert ugye a futballpálya is körben van merítve. Ott a sportöltözés elég el van pukkal. Hát arra is szeretnénk pályázatot beadni, csak a Matyi bácsi nem igen szeretett beadni pályázatot, nem úgy rászálljanak különböző szervek. Hát ez eléggé le van gatyáskodva az egész rész. Hát arra körülbelül még a Laci idejében volt előtt, nem tudom, 15-16 éven, amikor itt voltak a pályamunkások, vagy kik voltak itt? Négy végig lesz. 15 éve volt körülbelül ez fordítva. Na, körülbelül. Az sportöltöző ott áll egy hatalmas épület, igazán a önkormányzat tulajdon az, vagy? Az egész futball. És ugye Galamboknak nincs se kultúrás, semmi közösségi épülete, helyisége. Ott fönt a tetőtérben a szobát nem tudom, hogy kell-e valamire, vagy valakinek, vagy az egyáltalán használják, de úgy tudom, le is van zárva. És ilyenben gondolkodni, hogy a földszinti részt megcsinálni közösségi helyiségnek az emeleti részen, az öltözőket fölvinni az emeletre, vagy valami ilyen. Ez necces, mert a kisebb a helyiség az. Van egy ilyen konyhaféle, az a nagyobb helyiség, a többi az egy ilyen 10-12 négyzetméteres helyiség. Vagy mit tudom, jobb. Hát ezt így fordítva lehetne csinálni, hogy közösségi fölvinni az emeletre. Mindenképp lesz a futballban azt látnám, hogy valami olyan közösségi életet egy kicsit rázná össze Galambokon, vagy húzna oda, vonzana oda embereket. Mindenki nyilván nem csak várjátésen jegyzem, hogy még pénz nem lesz, hogy futball nem lesz. Hát most nem NB1-es focit szeretnék, hanem... Én fölteszem a kérdést, miért pénzért futballozunk ilyen szinten? Hát ez jó kérdés. Miért pénzért? Tehát nem lehetne alulról építkezve itt a fiataloknál elkezdeni, és akkor... Hát effektíve itt a pénzről futball az úgy működik, hogy van egy szponzor, most a Matyi bácsi az annyival támogatja a csapatot, ha győz a csapat, akkor a csapat kap 5000 forintot fejenként a játékosok. Az önkormányzat pénze az effektíve az egyéb költségekre megy el, például felszerelések. A játékvezetői költség az bent van már nevelésben, mert az már nem zsebből van fizetve, hanem az központilag kapják, ugyanúgy adóznak után rendes fizetést kapnak. A sporik, akkor az utaztatás, meg a rezsiköltség.
Itt az utaztatási költségben azért nem kérdezzem meg, ugye van itt egyszer egy buszos költség, EGAX által fizetve, és ugye emellett vannak ezek a költségtérítéseknek magyarul úgy látom, hogy üzemanyag elszámolások vannak. Tehát a kettő párhuzamos, ezt nem értem, hogy akkor megy a busz is, meg mennek egyénileg is a... Igen, mert mivel a busz az a tavaszi szezonban, mivel mi megy egyesek voltunk, ott majdnem mindennaposak voltak a futballmérkőzések. Volt szombaton mondjuk U17, akkor vasárnap volt az IFI, hát az utánpótlásra volt a busz, mert az egy 18 személyes busz. Az csak egy csapatot szállított. De viszont volt olyan is, hogy a busz nem volt, akkor autókkal kellett megoldani az utaztatást. Zalakomárban a buszt a tartalékcsapatnak az önkormányzat állja. De itt mi ezt nem tudjuk megoldani. De mindig is külsős cég szállította a csapatot. Most a Matyi bácsi vett egy buszt, de hát ugyanúgy elszámolja a költséget, mint hogyha más külsős cégnek lenne szó, vagy megbízni. Alapvetően azt kell látni, ezen a színvonalon kell profi ember. Kérdés az, hogy ezt ki lehet fizetni, galamboki szinten, hogy nem lehet fizetni. Erről szól a történet, semmi másról. Ahogy egy galambok méretű település azt elbírja, amit az elején kérdeztem, egy megye 3-at, ahol kell egy csapat, azt simán elbírja. És ott, sajnos a környéken, a körülnézünk, ez van most. Időnként egy-két településen biztos, hogy mindig kiló, de ezek a települések átmenetiek. Az egyik jön, a másik megy. Ott van Zalakaros például is. De ha van olyan ember, aki ezt bírja, akkor meg kell ragadni. De szerintem egyre inkább nem lesz olyan ember, aki a zsebből finanszírozni. Biztos. Mert a történet erről szól sajnos. Egy-kettő, meg kell nézni a galamboki lakosokat, meg kell nézni a galamboki fiatal gyerekeknek a számát, a fiúk számát. Lehetetlen is annyi embert összeszedni. Ha mindenki futballozna, akkor sem tudnátok kiállítani azt a mennyiségű csapatot. Tehát ez is az igazsághoz tartozik. Ezt vagy tudomásul veszik, vagy nem. Laci, de a iskolában voltam nem is nagyon van ilyen futball utánpótlás képzés, vagy valami. Tehát nem vagytok ráállva erre, vagy... És most mi a fő sport irány? Hát a csapatsportágban nagyon nem tudunk mivel kiállni az osztálylétszámok miatt. Tehát gyakorlatilag a sportanyúván országosra jutunk, duatlon, triatlon. Tehát olyan egyéni? Egyéni, így van. Szellemi diákolimpia, tehát azok, ahol nem tömeg kell, hanem egy-két gyerek. És nem is lenne, hogy folyamatosan itt tenni? Hát azt mondom, meg kell nézni a létszámokat, a gyerekeknek látni, tehát nincs annyi, nem bírja el. Amíg a Bozsik program is volt, örökké probléma volt, és hogyha ott egyszer lett volna egy baleset, komoly következményei lettek volna, mert állandóan őszintén lefele vagy fölfele voltak játszott a gyerekek. Tehát ahhoz, hogy ki tudjon állni egy 15 éves csapat, be kellett nekik tenni 11-12 éves gyerekeket, ahogy nem oda való. Ezt tudomásul kell venni. Nincs, annyi gyerek. Egyrészt, másrészt annyi pénz van. És a harmadrészt meg, ha galamboki néző nincs is, akkor gyakorlatilag én értelme sincs a dolognak különösebben. Sokkal nagyobb értelme lenne, a csapat galamboki lenne, meg lenne, hogy egy pár galamboki szurkoló. Hát az persze. És ha azt szeretnénk, hogy tömeg legyen, én megmondom őszintén, meg kéne próbálkozni azzal, hogy meccsek után valami közösségi kajára ott a szurkolókat is, meg a csapattagokat is. De hát az ilyen változatos programokat kéne, mert mindig egy gondácska jár. Aztán biztos, hogy lenne egy-két ember, aki leszokna, aztán vagy minden többet, vagy nem minden. De ahhoz valamilyen megoldást kéne csatolni, de csak úgy tudsz hatni csatolni, hogyha azok helyi emberek. Idején a vidékről, akik nem is ismernek, ennyi. Sportkör vezetőségével fölmerült az a kérdés, hogy esetleg még egy osztályt visszalépni? Volt erről szó, vagy ez így... Hát ez tárgyban van. Vagy ragaszkodik a vezetőség az, hogy igenis egy kell maradnunk ebben az ragaszkodik. Amikor ezt már nyáron, az ősz előtt, ezt már tervezgettük, hogy hogyan legyen.
megye 1, megye 2 vagy megye 3. A megye 1-et azt a vezetőségnek az 50%-a megye 1-et szerette volna. Látodnak sem lett volna nagy értelme. Az 50%-a megye 2-t, és akkor végül is megye 2 lett, mert az érvek az mellett döntöttek. De volt szó, hogy is százalékból megye 3 is. Tehát, hogy jobban értsen, Ricsi, mindenki mondál, hogy a megye 1-ben hány csapat kellett? 6, 7? A megye 1-ben 7 csapat kell. 7 megye 2-ben 2, de lehet csinálni a buzsikot is, de nem kötelező. Ugye az már eleve, akkor mindjárt az már 3 csapat ismét. Hát a falu létszám, még a falu... Megye 3-ban még 1 csapat. Nem bírja. Arra azt elütetnék szerintem. Így, ebben a formában. Hát focit szerintem fönn kéne tartani. Tehát Nem, az, nem osztanám, ebben a formában. vagy ebben az osztályban. Igen, tehát valahogy az utánpótlás, tehát valahogy a Először is gyerekeket. igen, ott kell kezdeni. Én azt gondolom, mert itt most, hogy én csak itt látok neveket itt, akik Igen, csak tehát Galamboki az nincs is bent. vagy 3, Vagy összesen az edzővel együtt. Tehát most vidéki focistákat. Ez jellemző az összes környékben, minden... Megértem, minden csak csapat. itt Az a probléma, hogy meg vannak határozva, és rendes, legális igazolást kell csinálni a Bozsik programba is. És meg van adva, hogy az óvodásokban az U6-nál 4+1-be ki kell állni, de ott legalább kell 7 ember. De nincs 7 fiú, az óvodában összesen. Lányok is játszhatnak, de hát az 20 lányból egy, aki hajlamos erre. És fiúkkal közösen játszottak. Persze. És akkor így, ahogy megy felfelé a korosztály, úgy gyarapodik a csapat. U13-ban ott már 8+1-be játszanak. És ugye ott is hát az a minimális. Igen. Az 9 ember, de hát ott is eleve ugye kell egy 2-3 csere. Hát így kellene. És akkor így játszanak egymás ellen. Egy csapat. Csak úgy játszhatnak, oda-mész minden, ezek általában péntekenként vannak megrendezve, és akkor mindig egy adott helyen szervezi valamelyik sportlétesítmény, amelyik szervezi, oda vezetőket le kell adni a létszámot, a játékosok nevét, meg az igazolásokat csatolni kell, de legalább a minimális mennyiségnél meg kell lenni. De hát itt úgy működött, hogy amikor játszott ez a csapat, akkor gyorsan a másikból is lettek hátraugó, mert nem lett volna létszám. Papíron ott voltak, de aztán mégsem. Ez a mázol, hogy eddig elment, ezt rendszeresen nem. Hát, Ezt nem szabad vállalni. Hát az tény, hogy futball... úgyhogy az utánpótlással ez a probléma. Hát igen, tehát lenne egy olyan csapat, amit tényleg az ember szívesen megnéz, mert ez az utolsó, Hát néhány meccs ez nyűglődés volt, tehát ez a te is tudsz össze, hogy az tehát... Parancsos, Sanyi. Az elmúlt 15 évre visszamenőleg kezdem már gondolkodni, vagy 20 évre, de mindig ez volt a gumicsont, most is megtaláltuk, ezzel lehet rágódni. Két települést szeretnék említeni. Egy Nagykanizsa, aki több mint 50 000-es város, egy Zalakaros, ahol viszont kicsi a város létszáma, de nagyságrendekkel több pénz van, nagyságrendekkel több pénz van, mint a környező településekből bárhol. Mit tett ez a két csapat, vagy ez a két város foci ügybe? Hát, hogy Nagykanizsán nem volt pénz, ezt látszott a város költségvetésén, viszont gyerek volt, mivel hogy 50 000-es város, hát ott van a Nagykanizsa futball szintje, ahol van az UFC valamilyen szinten teszi a dolgát, de nincs kiemelkedő csapat Nagykanizsa. Egyébként ez Galamboknak is óriási baj. Zalakaros, ahol tudtak bele pénzt pumpálni, ott rájöttek arra, hogy egyszerűen arról szólt a foci, hogy megvettek fekete pénzen a másik településekről jobb játékosokat, és akkor az Zalakaros színeibe futballoztak. Így van is. Na most eljutottak oda a testület ezelőtt 3 vagy 4 évvel, ez egyre többbe került, mivel hogy egyre többet kértek azok a játékosok, akik elmentek Zalakarosra focizni, és hát ugye egyre több pénzt kért a sportkör a testülettől, támogatói pénzt, és a testület egyszer eljutott odáig, hogy azt mondta, hogy állj, semmit, menjünk vissza az alapokra. És most, ha jól tudom, csapat gerincét zalakarosiak állják Zalakaroson. Aha, igen,
90%. Én azt is megértem, amit a Ricsi mond, hogy ha egyszer van két galamboki, nincs több, mert nincs több, valahol ki kell a csapatot állítani, hát egy külföldi, idézőjelben külföldi, másik településű jövő játékosnak valamit kell adni, hogy eljönni ide focizni, ingyen otthon is focizhatnak. És ez itt a gond, hogy ezt így fenntarthatjuk-e, vagy célszerű fenntartani, ezen el kell gondolkodni, mert azért említettem azt a két települést, az egyik az nagyon sokan vannak, ugye több mint 50 000 a város, a másik meg jó pénzzel bíró város, és hát így reagálták le ezt a futballmizériát. Nekünk is velem lett Valecki, hogy ezt És mi egyikhez sem hasonlítunk. Nem. Mert itt a dolog lényege, hogy mi egyikhez sem hasonlítunk, és úgy gondolom, hogy az eddigi hozzáállást se érheti szó. Negatív értelemben. Parancsolj, Laci! Ezt szerettem hozzátenni, hogy azért tiszta lássunk, meg akik nézik, az is tudják, hogy Galambok még mindig 3 milliót beletesz alaphangon ebben. És ez a 3 millió forint erre elég sajnos. Vagy már eset. Ennyi ez elég. Sőt, ennyi ez sem, mert még tesznek hozzá mások is máshonnan. De Galambok alaphangon az önkormányzat 3 milliót erre fordít, ha nem többet. Úgy őszintén, ha mindent beleszámolunk. Körülbelül. Ahhoz, hogy előrelépés legyen, ezt a csapatot vissza lehessen odavinni, ahol volt, ahhoz kéne évi 6-8 millió. Amiből az önkormányzatnak minimum 6 állni. Nyilván tisztában vagyunk a saját korlátainkkal. Nyilván tisztában vagyunk a saját lehetőségeinkkel. Mi a lehetőségeinkkel élni szeretnénk. Hát nem egy csökevénybe szeretnénk zsugorítani a helyi sportegyeset, szó nincs erről, de az észszerűségnek a határait azokat folyamatosan vizsgálni kell, mert ezt valóban pénzre játsszák, ez pénzről szól, és mi ennek a putyonynak úgymond a gazdák vagyunk, most nekünk kell ezzel gazdálkodni, és joggal kérik rajtunk ezt számon. Talán ennyit tennék hozzá részemről. És köszönöm a korrekt beszámolódat, Ricsi. Aki el tudja fogadni a Sportegyesületnek a beszámolót, kérem kézfelmeléssel jelezze. Köszönöm szépen, köszönjük Ricsi a beszámolót.